Mindenki a gyorsabb és hatékonyabb megoldást keresi, ezért bemutatjuk az ESA 121 gyalogkíséretű targoncát. Ha feltesszük a kérdést, hogy miért a legjobb ajánlatunk most az ESA 121, akkor számunkra a válasz a hatékonyság, a gyorsaság és a biztonság. Gyakorlatilag bármilyen tulajdonságát is nézzük a gépnek, ez jelenleg a legjobb választás a gyalogkíséretű targoncák széles kínálatában. Emellett pedig árértékarányban és megtérülési oldalról szemlélve is ígéretes. Mondani bármit lehet. Nézzük a számokat és adatokat, amelyek alátámasztják, miért is a kedvencünk ez a gép. Tulajdonságok. Kétszer gyorsabb emelés és süllyesztés más modellekhez képest. Emelési sebessége rakománnyal 0,15 méter/szekundum. A süllyedés sebessége szintén rakománnyal 0,21 méter/szekundum. További tulajdonságok. Dupla munkahengerrel szerelt, a panoráma oszlop közepén átlátni. A két munkahenger a két oszlop szélén van. A gép többféle emelési magassággal rendelhető, akár 4100 mm emelési magasságig. Szinte minden része acélból készült. Az alváz merev, strapabíró használatra tervezték. Pár szó a kényelemről. 2 darab USB csatlakozó található a vezetőfülkében, de van itt pohártartó, irattartó és töltő is. Az alacsonyabb alapmagasság gyorsabb és egyszerűbb kezelhetőséget biztosít. Elérhető monooszlopos, szélesvázú verzió is 2500-tól 4100 mm emelési magasságig. A gyalogkíséretű targonca költséghatékonysága és megtérülése. Egy átlagos raktári folyamat során egy modern targonca óránként 10 és 25% közötti tartományban növelheti a hatékonyságot a hagyományos kézi megoldásokhoz képest. Az ESA 121 ára gyorsabb működésének és sokoldalú felhasználhatóságának köszönhetően rövid idő alatt megtérülhet. Az elérhető modellek árértékarány szempontjából kiemelkedő választásnak számítanak. Tartson velünk, válassza az EP ESA 121 modelljét, keresse kollégáinkat a részletekért!